Sziasztok! Azt szeretném nektek megmutatni, hogy tudtok egy vevőt hiteligény, tehát hogy hitelszűrésre küldeni, tehát hiteligényt hogy tudtok belőle kreálni. Bementek az ügyfelembe, ugye létre van hozva, ugye tesztvevő mondjuk, és itt van az, hogy mondjuk a részletek, mert neki több igénye is van, látjátok. És azt mondom, hogy részletek, extrák, hiteligény létrehozás, hitelügyintézőnél kiválasztjátok, hogy a hitelügyintézőt, igen, és fogjátok, és elmentitek. És kész. És sikeres mentés után ezt ti nem fogjátok látni, viszont ugye maga az irodavezetőtök látja ezt, hitelügyintézőnek kiválasztjátok Julián Györgyöt, és én voltam az első, aki küldtem neki, és ugye hiteladatoknál ez jelenik meg, és Gyuri ezt fogja látni, és innen tud majd elkezdeni vele dolgozni. És ti, ugye, mint üzletkötők, vagy mint ugye oda mentek mondjuk az irodavezetőtökhöz, és megkezditek, hogy áll ennek a hitele, és azt mondjátok, hogy jó, megkeressük ezt a hitelt, státusz, ez még friss. De hogyha Gyuri úgy gondolja, hogy ezzel haladt ezzel a történettel, akkor nemes egyszerűséggel és státusz fog változtatni, hogy beadva mondjuk a hiteligény, és ugye ezt ugye ő megváltoztatja, és mi látjuk, hogy ezt beadta. És ugye itt nem kell külön kérdezni, nem kell külön érdeklődni, mert egy változó státusznál alapból látjátok, hogy melyik ingatlannál mi az, bocsánat, itt félrenyomtam, tehát melyik ingatlannál hogy állunk éppen a hitellel, meg tudjátok nézni, mennyi lett a hitel, mennyikor lett kifolyósítva, tehát hogy mindent láttok, és így tudtok statisztikát is csinálni, hogy mikor mennyi hitelt adtatok be, és ebből tudtok nyilván ugye később ebbe gazdálkodni. Köszönöm szépen, sziasztok!